az elveszett szamár. Egyszer Nasreddin Hodzsa szamarával hosszú útra indult. Egyik éjjel szamarát egy fához kötötte. Igen, de másnapra a szamárnak csak hűlt helye maradt. Hála az égnek! Kiáltott fel Nasreddin. Miért hálálkodsz, Hodzsa? Kérdezték az emberek. Elveszett a szamarad. Hála az égnek, hogy nem ültem rajta. Elvesztem volna magam is. Azzal útnak eredt, hogy a csacsit megkeresse. Mondd csak, barátom, nem láttál erre véletlenül egy gyelkóborolt szamarat? Te világra olyan bolond vagy, mint a szamarad. Ilyen állatot még ellopni se érdemes.